Nagyon nagy megtiszteltetés ám ilyenkor szilveszterkor konferálni és az egész országhoz szólani. Ezért is öltöztem ki ennyire elegánsan, mert régebben is csak a legnagyobb nevettetők szólhattak ilyenkor az országhoz. Egy Kellér Dezső, egy Tabi László, egy Dobi István. Úgy elképzelem, hogy vajon ők mit tennének most az én helyemben. Hát Kellér mondjuk megfogna a függönyt, bár egy ilyen pékségben ez elég körülményes, vagy megfogna a kenyerelányt, és arról beszélne, hogy ki az ő példapéke. Vagy elmondaná azt a régi történetet, hogy a kólagyár vezérigazgatója bemegy a pápához, hogy hajlandó minden pénzt megvetni, hogyha a mindennapi kenyerünk helyett mindennapi kólát mondanának ezentúl a hívők. Ezért ő akár 10 millió dollárt is fizet. Hát szó nem, lehet, tessék innen elmenni. Akár 100 millió dollárt is fizetek, nem, tessék elmenni. 1 milliárd dollárt fizetek, a kicserélik arra, hogy mindennapi kólánk. Nem, tessék innen elmenni. Hát dühösen elment, és az ajtóba csak annyit mondta, hogy csak tudnám, mennyit fizetett a pék. Amikor én ezt hallottam annak idején tőle, akkor nagyon csodálkoztam, és nem értettem. Ma már egy kicsit azért értem, mert tudom, hogy a reklám mennyire fontos dolog. Akkoriban még nem tudtuk. De ma már mindennapjakat átörelik a reklámok, reggelt estig a televízióban. Arra gondoljanak, hogy egy háborút nem vívnak ma már szponzor nélkül. És az utóbbi időben Magyarországon annyi fajta dolog van, hogy... szóljon az ének, felszabadultunk. Mi van itt? Hát műsor van. Hely, április 4. Bocsásson meg, szeretettel köszöntjük kedves vendégeinket április 4-e hazánkból is sorosulás radisztrófra alkalmából. Kapcsoljuk a Dózsa Györgyi felvolt területet. Jó napot, eltárs! Szeretettel köszöntöm hazánk felelős sorosvágáros épület alkalmából. Jó napot, eltársak! Egészséget, vezetes ráftár! Bocsásson meg, ne arra, hogy most nagyon érdekes volt ez, de én itten konferálok, és ez egy műsor, most biztos egy másik műsorba tetszett betévedni, elnézést kérjük, hát minden műsorban van, amikor feljön valaki, aki nem normális. Mindjárt. Azért csodálkoztam, hogy itt tetszik állni ebből a Megmondom, voltam az operába, és volt ott egy fekete ruhás ember, meg egy csomó gyászoló rokonok környékén, és egy pálcával megfenyegette a zenekart. Azok meg ijedtük be zenétek, ilyet még nem is láttam. Ne tessék haragudni. Volt valami izét játszottak, ezt a Schopenhauert, ugye? Ott tele volt a krémessel, jó, a Hauer cukrázzával. Chopin a zenész volt, a Hauer a cukrász, és oda kenték a zongorára a krémeseket, persze. De tessék bár alagudni, de hát kicsoda maga, hogy ide így be... Elnézést, Lendvai Simon vagyok. Ne fogdossa a táblámat, nagyon megkérem. Selmec, üdvözlöm, de hogy kerül ide át? Úgy, hogy a Somosi Kartás küldött, hogy ünnepeljük meg április 4-ét. Na de mikor küldte? 42 éve pontosan. Ne tessék haragudni, itt most arról beszélek, hogy a reklámok hogy befolyásolják a mindennapi életünk. Ha reklám, várjon! Zsilett olyan férfiasan tökéletes! Jaj, azt ismerem, bekenem a pofám Túró Rudival, mazsolával, mindennel, és utána a konyhak is. Olyan férfiasan tökéletes. És akkor Knorr minden nap új varázslat. Igen, ilyenekről beszélünk, a Knorr minden nap új varázslat. Van ilyen is, hogy várjon. Száj, napkeletre félünk. Ez micsoda volt? Hát ez Dunajevszki szabad szél, az Ambipur belépője. Ne tessék ilyen szovjet operettekkel jönni, hát... Jó, van magyar is. Bocsánat, nem tudtam, hogy nem szereti az... Jó. Tiszán innen Dunántúl harsog már az Ambipur. Jó, elnézést kérem. Ne, hát ne tessék meg ilyeket mondani. A televízióban ezt nyomják a pofámba éjjel-nappal. Vagy Ambipurban tele van a liberó, nincs eset. Étvált gerjeszt a pofámba így ne haragudjon, bocsásson meg, Lendvaiban. Nagyon szép reklámok is vannak, mint például mondjuk az, hogy a lányomnak korpás a feje. Igen, és gombás a lába, azt ismerem. Hogyne, persze, be kell kenni, izével, vasen gogóval, beönt a fejét a vasen gogó, és már megyünk. Egyik fele ilyen lesz aljának, a másik fele meg korpás marad. Ahhoz meg veszek 2 disznót, hát most mondja meg.
Ne haragudjon, de hát az előbb is énekelt egy olyan szépet, hogy Knorr minden nap új varázslat. Olyan férfian tökéletes. Igen. Na, tessék, mi volt ma ebédre? Ha mi? Toalettkacsa, mi lett volna? Hát mi lett volna? Miért pont toalettkacsa? Hát romlott volt, és ott kellett megenni, hát miért? Hát ott vagyunk. De miért kell ilyen altái dolgokról beszélni? Hát miért? Nem tudom altái vagy, mert a televízióban állszok, kinyitom és elkezdek enni, mindig jön ez az ülő kutya, aztán csinálja a ballét. De szerintem a kisgyerek csak kamuból van ott. Van szép reklám is a televízió, ott van például a fogorvos. A Blendame, tessék. Persze, milyen szép. Jaj, azt szeret. Ott a fogor, tessék. Ott a fogoros, láttam már a fogoros, hogy mossa a saját tojását? Láttam már? Miért? Ott mosta a fogorvos a saját tojását. Megvan a tojás. Azt mondja, no, ez a tojás ide. Lekerem az egyiket, leöntöm. Blendame, de az ilyen. A másik az ilyen herva. Ilyen lesz a töke illetve a tojása. A fogorvosnak. És várjon, erre jött a Phil Collins is. A Phil Collins? Hát az is Blendame, azt mondta, bekente a izét a Phil Collins, azt mondta, hogy nem kell neki Him Collins. Hát persze. De arra, miért beszéljenek el itt? Bejön nekem az április 4-en, aztán beszél ezekről a tojásokról. Ezt látom a televízióban állandóan. De magának nincs ez jogosítványa, magának nincs ez papírja. Papírja, adja ide, mert rossz volt a kacsa.